Sziasztok! Ma elmegyünk a padlóért, megérkezett, amit online rendeltem, aztán meglátogatom a testvéremet, és nála be is rakjuk. Laminált parketta megérkezett, mai feladat beépíteni. Na, hát első hiba meg is van, mert elfelejtettem hőtükörfóliát venni. Arra gondoltam, hogy az ideiglenesen bemegy alá, mert ugye tavasszal úgyis újra lesz gondolva. Elfelejtettem, hát megesik, főleg az elején. Meg ugye nem győzöm hangsúlyozni, abszolút sose csináltam, miatt nem vagyok profi. Úgyhogy az lesz, bevágjuk, kipróbáljuk milyen, aztán visszatekerjük, és akkor a napokba veszek fóliát. Szerencsére a méretezéssel nem lesz gond, ez még nem a bonyolult világból való jármű. Oldalajtó sincs, ott se kell külön kikerülni a lépcsőt, egyebeket, úgyhogy igazából ki kell vágni méretre, meg a kerékdobokat. Lássuk, hogy sikerül. Ó, kaptam ajándékot! Hoppá! Már megérte felkelni. Na hát ő lenne. Majd meglátjuk, mit mutat.
Most ennyi lenne. Volt vele szívás. Sikerült elszakítanom is több helyen, úgyhogy igazából majd alámegy ez a hőtükörfólia, de akkor úgy döntöttem, hogy most nem finomkodunk, kap egy durva tartós tesztet, és meglátjuk, hogy tavasszal, amikor az egész újra lesz csinálva, ez maradjon, vagy keressünk jobbat. Köszönöm, hogy megnéztetek. Holnap pedig elszaladunk raklapokért. Rögtönzünk egy ágykeretet, és akkor azt hiszem, hogy igazából a össze-vissza ugrálós ideiglenes megoldásokat be is fejezem, és akkor tavaszig így használom, utána pedig nekiállunk rendesen. Na, mai akció megvan. Raklapok ágykerethez. Memóriahabos matrac. Illetve jó baráttól kaptam alátét fóliát, viszont nem tudom ma berakni, az élet közbeszólt, úgyhogy az majd a következő videóban folytatása következik. Köszi a figyelmet, sziasztok!